Sziasztok! Megnézzük ma, hogy mit nem mond el az a személy, akire gondoltok. Mit hallgat el előletek, mit lenne jó tudni mégis. Úgyhogy, ahogy szoktam, három különböző pakliból három lapot kérek. A harmadik az pedig egy szöveges üzenet, mégpedig a ki nem mondott szerelmes érzések kártyájából, ahol nem csak szerelmes érzésekről van szó, hanem mindenféléről, és általában, ahogy eddig minden alkalommal nagyon is harmonizált azzal, amit a másik két pakli három lapja mondott nekünk. Úgyhogy hozzá is kezdek ehhez, hogy megkérdezzem, mit mutatnak nekem ezek a lapok, hogy mi az, amit nem mond el az a személy, akire most gondolsz, és lehet ez a személy bárki. Majd kiderül, hogy valójában milyen jellegű titkot rejt magában. Szóval 3 kérek arról, hogy mit nem mond el. Jó, ez volt az első. Aztán a másik pakliból megnézzük, hogy mi az, amit nem mond el, mit lenne jó tudnunk, mit nem mond el. És a harmadik, mint ahogy mondtam, arról beszélne, hogy mit mondana, ha mégis mondana, akkor mi az, amit mondana. És lássuk, hogy mi az, amit mondana. No. Hát az elsőből kijött a kelyhek 7-ese, a botok 3-as és a kelyhek 6-os. A második pakliból kijött a botok 10-es, a szerencsekerék és a botok királya. Hát nagyon sok bot van itt. 3 bot, 2 kehely, meg egy nagy arkánum, szóval ez nem egy akármilyen életszituáció, amiről ő nem beszél. Hát nem is véletlen, mert elsőre úgy érzékelem, hogy nagyon sok, a bőség zavarával küzd. Nagyon sok opciója van, nagyon sok lehetősége van, és egyik jobbnak tűnik, mint a másik, de nem biztos, hogy ezek a tűnik, tehát hogy az igaz, aminek látszik. Bár itt a botok 3-asával nekem az a meggyőződésem, hogy ő igazából már döntött. Igazából már tudja, hogy ő ebből a sok-sok lehetőségből mit szeretne, viszont még kivár. Kivár a kedvező alkalomra, a kedvező széljárásra, kivár arra a tökéletes pillanatra, amikor ő úgy tudja kifejezni majd azt a döntését, amit itt már eldöntött, hogy nem is a 7-es, ez a kelyhek 9-ese, tehát hogy ő ettől még jó boldog pillanatában van. Tehát, hogy így elmondja, kivárja azt a pillanatot, amikor elmondja. Lehetséges, hogy mit választott, azt mondja el. Tehát lehetséges, hogy ennek az egésznek köze van a múlthoz, köze van a gyermekkorhoz, köze van előző élethez, vagy lelkitárshoz is. Tehát, hogy sokkal inkább azt gondolom, hogy ő ilyen titokban örül, továbbra is ott van a bőségzavara, mert ha megnézitek, mindegyik kehely tele van fagylalttal, tehát legfeljebb az ízek változnak benne. Mégis ő már tudja, hogy mit szeretne, tudja, hogy hogyan van, de ha olyan helyzetről van szó, hogy ez a személynek van olyan kötelessége, elkötelezettsége, ami gyermekekkel kapcsolatos, vagy esetleg olyan múltban tett ígérete van, amit
meg kell tennie, akkor lehet, hogy amiatt is van itt ez a várakozás, hogy az teljesüljön. És így a szerencsekerékkel itt most az is jön, hogy a karma tisztulására is várnia kell. És sokan azt gondolják, vagy azt mondják, hogy az idő is gyógyítja a karmát. Hogy letelik egy bizonyos idő, és akkor elmúlik a karma. Ez részben igaz, de nem valószínű, hogy pontosan úgy, ahogyan azt mi elsőre gondoljuk, legalábbis ahogyan én gondoltam, az biztosan téves értelmezés volt, ugyanis a karmának az ura az a Szaturnusz, és ő valóban az idő ura is, tehát ő az időkorlátokat jelöli. Ebből lehetséges az, hogy gondolják sokan azt, hogy akkor az idő előre haladtával, akkor az szépen kipereg, a karma is. Bizonyos esetekben, amikor olyan adósságot adunk meg, hogy mondjuk előző inkarnációkban a másik személy 20-30-40 éven keresztül szívta a vérünket, és akkor lehet, hogy ebben az inkarnációban is fordítva van, hogy most mi szívjuk az ő vérét, akkor lehet, hogy ilyen 20-30-40 éven eltelte után, akkor kiegyenlítődik ez a karma, de itt nem az idő, tehát nem azért, mert hogy az idő megkönnyörül rajtunk, hanem azért, mert eltelik pontosan ugyanannyi idő, amennyi a másik irányból volt. Tehát így játszik szerepet az idő, és nem úgy, hogy most nekünk nem kell érte tenni semmit, csak ki kell várni szépen, nyugodtan. A karma úgy nem tud kiegyenlítődni, tehát ilyen módon nem lehet megváltani egy karmikus terhet, mint ahogy pénzzel sem lehet megváltani. Tehát, hogy azzal sem lehet egy karmát letudni, hogy mondjuk én most ebben az életemben jól tartom a másikat. Lehet, hogy a másik előző inkarnációnkban, a közös életünkben sokat vertem, sokat szenvedett tőlem, és akkor most ebben az életben nem tudom jóvá tenni azzal, hogy most akkor meg jól tartom, mert így nem egyenlítődik ki a karma, mint ahogy időben sem tud kiegyenlítődni, csak úgy, hogyha nekem ugyanazt a szenvedést el kell tűrnöm, vagy el kell szenvednem, mint amit én okoztam másoknak. És ez a karmának a lényege, és itt most valószínűleg azért beszélek róla, mert itt ezt a kelyhek hatosával, meg a botok hármasának az energiájából azt érzékelem, hogy itt neki ilyen terhe van, és itt a botok 10-esével, tehát ő hatalmas terhet cipel, ilyen jellegű terre gondolok én, ezt érzékelem itt ebből, és mivel hogy a szerencsekerék van középen, ezért beszéltem olyan sokat a karmáról, hiszen a szerencsekerék az a sorsunk kereke is, ami ugye változik állandóan, ha jó sorsunk van, akkor rossz következik. És ez mindenkor igaz. Tehát, hogyha úgy gondoljuk, hogy most rossz sorsunk van, akkor számíthatunk arra, hogy jó következik. Igen ám, de az, hogy mi a rossz, meg mi a jó, azt mi nekünk őszintén szólva, hát igen, hosszú emlékezetünknek kell lenni ahhoz, hogy tudjuk, hogy most éppen rossz vagy jó sorsunk van ebben a pillanatban, mert az előzőekhez viszonyítva, illetve az előző inkarnációs dolgokhoz viszonyítva kell ezt nézni, hogy most nekünk jó vagy rossz sorsunk van. És az, hogy én pillanatnyilag esetleg azt élem meg, hogy lehetne jobb is, igen, és akkor ennek tehát ez a viszonyítási alap, hogy lehetne jobb is, és ennek megfelelően most azt élem meg, hogy ehhez képest rossz,
akkor biztos lehet benne, hogy nem jobb fog következni, hanem rosszabb, mert az előző valószínűleg sokkal jobb volt, amire te most rosszat mondasz, mint amit érzékelsz. És ez a teher, ez összefügg ezzel a karmikus teherrel is, hogy bizony ő is lehet, hogy úgy éli meg, hogy a szörnyű életét, miközben ott lehetséges, hogy ő valójában korábban már sok mindenkinek okozott szenvedést, itt a gyerekeknél is. Például, ha gyerekekkel szemben van neki ilyen korábbi ígéret vagy kötelezettség, ami miatt ott áll és vár, és ez a kelyhekkel teli kártya, a kelyhek 9-es, az pedig a boldogság ígéretét jelenti az ő életében, de még nem meri elfogadni, és nem is baj. Nagyon-nagyon sokszor arra jövök rá, miközben így saját belső felfedezésemet teszem a lelki életemben, akkor jövök rá, hogy nem is baj, hogy eddig nem történt semmi, mert tévesen értelmeztem volna, mint ahogy itt az előbb elmondtam, ez is pont egy ilyen téves felismerésnek az eredményét mondtam el nektek, hogy nagyon gyakran később jövünk rá, hogy tévesen értelmeztük azt, amit gondoltunk, viszont a terhet nekünk kell cipelni utána is, és a karma és a Szaturnusz ezt is jelenti, hogy vállaljuk a felelősséget a dőreségünkért is. Azért is, hogy nem voltunk kellően előrelátóak, nem voltunk kellően türelmesek kivárni az eredményét egy-egy dolognak, vagy körbejárni, és akkor is lehetnek olyan meglátásaink, hogyha mondjuk itt engedtünk valamelyik csábításnak, valamelyik kelyhek csábításának, és azt hittük, hogy a világ az ilyen nagyon szép, és még 1000 ilyet tartogat számunkra, úgyhogy induljunk afelé. Hát nem. Hát a világ nem csak ilyen nagyon szép, hanem mindenféle más, viszont a kötelezettségeinket azt teljesíteni kell, mert az bizony a karma megtorolja, és ennek a terheit cipelni kell. Hát ő most ebben az állapotban van, és mint mondtam, lehet, hogy pontosan így gyermekek miatt, vagy előző inkarnációs kötelezettség miatt áll és várja itt a sorskeréknek a fordulását, és ezek alapján én nem azt mondom, hogy jobbra fog fordulni a sorskerék. Én ezek alapján éppen hogy nem a jobb irányt látom, hanem itt még továbbra is azt érzékelem, mivel a botok királya jött ki, aki ugyan cselekvőképes király, nagyon is tudja, hogy mit kell csinálnia, nagyon is benne van a lendület, a tüzesség, hogy na rajta, akkor induljunk, de ez nekem, főleg itt a háta mögött ez a sivár, túl sok ez a tűz ottan a háta mögött, ezért túl sok én úgy érzem, hogy itt felégetésre kerülnek a dolgok. Lehet, hogy ő úgy akar tovább lépni, hogy felégetni amit hátrahagy. Egyes esetekben ennek van létjogosultsága, egyébként meg nem feltétlenül jó az egész, viszont ez alapján, ha te egy ilyen személyről szeretnél tudni, hogy mi az, amiről nem beszél, hát én inkább azt mondanám, hogy arról nem beszél, és nem tud róla, hogy ő valamiféle kötelezettséget teljesít most, ezért ő ott van, ahol van, ott teszi a dolgát, nem teljes erőbedobással és nem örömmel, hanem mint egy őrült nagy terher cipelést éli meg, és várja a jó szerencsét. Viszont azt gondolom, hogy most még nem fog elérkezni a jó szerencse az életében. Itt a szerencsekeréknél ugye itt van a kelyhek, az érmék, a kard és a bot, és én most, ha így nézem,
az lehet, hogy az érmék irányába indul a szerencsekerék tovább, de én nem gondolom, én nem azt érzem most ebből, hogy jó irányba halad ez az egész. Sokkal inkább az egész benyomásom ez a nagy kiégett mindenség, ez a túlságosan feltüzelt állapot az, amit én látok itt, és ő nem biztos, hogy erre számít. Lehet, hogy te sem, de én most azt érzékelem, hogy itt túlzott várakozása van neki is, hogy majd ha ezt a botokat végre leteszi, akkor jó irányba változnak a dolgok, és nem fognak jó irányba változni. Nem úgy működik a karma, hogy tovább lendül a kerék, aztán mindjárt megszabadulunk a terhektől, ahogyan nem úgy működik az önismeret sem, hogy nekiállunk hétfő este, aztán vasárnapra már meg is van. Nem, ez nem ilyen. Az egész életünk az nem erről szól, és lehet, hogy ő is erre vár, hogy majd így egyszerűen csak hopp, jön a sors, és akkor mindent helyre tesz, nem fogja. Még sok-sok-sok szenvedés következik, de azért szenvedünk, mert hogy mi akarunk szenvedni. És nem azért, mert mondjuk a teremtő így gondolja, hanem azért szenvedünk, és ő is, mert ezt a jót várja, és nem akarja elfogadni, hogy bizony mindenért fizetni kell. A karmának mindenért fizetni kell. A karma alapvetően ezt jelenti. És én abszolút azt hiszem, hogy itt hiába cipeli ő a terheit, hiába várja és reménykedik ebben a bőségben, ez még várat magára, illetve úgy várat magára, hogy azért még tenni kell, és itt most a botok királyát, azt mint a cselekvő királyt érzékelem itt, hogy lehet, hogy ő egy új világ, új virágos botot tart a kezében, de nagyon-nagyon kemény ütéseket kell neki állni és kiállni, meg ütni ezzel a bottal, hogy egyszer majd tényleg jó irányba forduljon ez a szerencsekerék. Én azt hiszem, hogyha most te azt várod, hogy ő most majd ilyen hirtelen fog érkezni, mert hogy itt vár, meg már eldöntötte, hát ebből az energiából én nem ezt mondanám pillanatnyilag, és nem biztos, hogy sokan vannak, akik velem egyetértenek, én mégis ezt érzékelem most, hogy itt inkább a kevésbé pozitív irányra készüljünk fel. Na, megnézzük akkor, hogy mi az, amit itt a lapok mondanának. És az első, azt mondja, hogy ideje véget vetni ennek a sötétségnek, és ideje lenne újjászületni. Tehát, amit mondtam is, hogy ő itt valamit már elhatározott, és tudja, hogy mire vár, és ezt tulajdonképpen ezt el is mondaná, hogy ideje lenne újjászületni. A második lap pedig arról beszél, hogy már dolgozik magán, és próbál megszabadulni a nehézségeitől, és arra kér, hogy várj meg. És a harmadik lappal pedig azt mondja, hogy még egy ideig külön kell maradjunk, kérlek légy türelmes, és én hamarosan érkezem haza. Tehát amit mondtam, hogy itt ő benne ott van az a pozitív várakozás, hogy hamarosan túl lesz ezen a perióduson, én mégis arra hívom fel a figyelmet, hogy ne várd rögtön a happy endet, ne várd rögtön azt, hogy ásókapa
történik, mert még ott előtte hát bizony nagyon sok mindent kell tenni. Lehet, hogy mindkettőtöknek, de neki biztosan még sok minden olyat kell tenni, ami nem kellemes lesz. És lehet, hogy ez el is tolja ezt az időt, hogy mikor tud ő megérkezni, mert, mert mint mondtam, én is rájöttem, hogy bizony még elsőre rosszul értékeltem dolgokat, és most ébredek rá, hogy azzal kapcsolatban egészen más feladatom lesz, mert most értem meg, na ezt is itt ilyen energiát érzek itt ebben a botok királyában, hogy ő cselekedne, csak amikor beül ebbe, vagy leül a trónra, akkor lát rá tulajdonképpen arra a világra, amin ő uralkodik, és él rá arra, hogy édes Istenem, hát ez sokkal nagyobb a káosz, mint amit én gondoltam, vagyis sokkal nehezebb a feladat, inkább így mondom, mert nem a káosz nagyobb, hanem az ő benne a káosz nagyobb, hogy ő nem biztos, hogy készen áll erre a feladatra, amit így bevállalt, vagy amit ő eltervezett, és csak mondjuk így, hogy itt, amikor így bátran kijelenti, hogy én már eldöntöttem, és csak kivárom a soromat, akkor ott olyan csak kicsit nagy szája van, de valójában hát még nem tartott. Úgyhogy ha te itt vagy, és ilyesmire számítottál, akkor azt tudom mondani, hogy jó hír, jó az irány, ő valóban eldöntötte már a dolgokat, valóban úton van, de mint ahogy mondta, hogy még egy kis türelmet kér, és várjál rá, mert jönni fog, viszont ahhoz még idő kell, mert először neki újjá kell születni, és ez az újjászületés, amit itt mondtam, hogy azt éreztem, hogy ebből a sok pirosból, hogy bizony az nagyon fájdalmas dolgokat is jelent, úgyhogy még azt mind-mind meg kell tapasztalnia, mielőtt aztán tud jönni. Én pedig köszönöm, hogy jöttetek, és itt vagytok, és megnéztétek ezt a videót is. Köszönöm, hogyha ezt hogy tetszik-e, vagy mondott-e számotokra valami hasznosat, azt lájkkal vagy kommentel kifejezitek. Köszönöm, ha feliratkoztok, mert még esetleg nem vagytok feliratkozva, és mindenkinek minden jót kívánok, ameddig nem találkozunk. Sziasztok!